Jó, tehát ez ami a testi részünk, jó? Tehát azt el kell fogadni, hogy az auránk is a testünk része, az első rétege, a második réteg pedig a lélekhez fog tartozni. Itt még egy gondolatot elmondok, hogy amikor a aurát először lefotózták, akkor azt látták, hogy az emberke bőrén ilyen, tehát egy 5-10 centire jöttek ki ilyen fényszálak. Testet követve ezek ilyen kis fényszálak voltak. Akármilyen furcsa, kínai orvoslásból lehet ezt tudni, mert ott ezt tanítják, hogy a meridiánok, nem tudom ki az, aki hallott meridiánok, jó, ezek a sejtközi állománynak az áramlásai, tehát ugyanúgy, mint ahogy a utak behálózzák a várost, ugyanúgy a testedet a meridiánok, 12 fő meridián, meg még nagyon sok almeridián, és ezek a meridiánok azonban nem érnek a végére ott, ahol a bőröd van, hanem folytatódnak. És ez egy akár 5-10 centi is, amíg ezek a meridiánok folytatódnak. Így például, amikor az aurát megfigyeled, megpróbálom megmutatni, sőt, inkább ezzel, hogy az ujjaimnál, ha ugyanúgy nézed a kezem közepét, mint eddig, akkor fogod látni, hogy az ujjaim körül is van egy aura, sőt, az ujjaim végén megy és folytatódik kifele. Nem tudom, sikerül-e látni. Látható? Jó? Ez a új meridiánokon megy tovább a dolog. Ez magadnak is láthatod, két trükk, mert tedd meg, hogy mondjuk így a plafon felé föltartod a kezedet, és így az ujjaidat, a mutató ujjakat összeilleszted, és kinyújtod a kezedet, és egy kicsit úgy bandzsítasz, ellazítod a szemizmokat. És fogod látni, hogy egy ilyen hurka keletkezik. Tehát ha jól elbandzsítottál, akkor a két ujjad közt van egy hurka. Megvan? Ugyanígy kell elbandzsítani az auralátáshoz is. Na most próbáld meg, hogy nagyon lassan, de egy kicsit így elhúzod. Egy darabig 3 dologot, 2 ujjadat fogod látni, meg a hurkát. Majd pedig fogod látni, hogy az ujjaidat, hogy már eltávolodtak annyira, az ujjaid közt marad egy ilyen kis fény, és az ujjaid körül is ez a kis fény ott marad. Megvan? Jó? Ezzel lehet játszani otthon, jó? Ez mind az aura látáshoz tartozik, annak a gyakorlásához. Na most ez a meridiánok miatt van így. Indiában ezeket úgy hívják, hogy nádi. Ismerős? A nádik ugyanúgy, mint a meridiánok, behálózzák a testedet. Egyik magyar neve így igazából nincs. Úgy hívjuk, hogy a sejtközi állomány. Hogy? Hát, nádi. Az is ilyen a nádi. Hát lehet is hasonlítani hozzá. Japánban úgy hívják, hogy ódenergiák. Tehát több kultúrában ott van. Én még azon nem gondolkoztam, hogy magyarul ezt hogy hívnánk. Az delej. Itt hívják valóban itt a delej. Sőt a delejezés. Például magadat is tudod delejezni úgy, hogy földörzsölöd a tenyeredet, azzal ugye, hogy mondjam, egy energia többlet keletkezik, és bárhova teszed a kezeden, és ott tartod, ott a szervek elkezdenek melegedni, és hogy húzod el, fogod érezni is, hogy van egy kis vonzás. De ezt úgy is tudod érezni, hogy mondjuk így próbáljátok meg, csináljuk meg így. Kicsit így földörzsük, amikor már olyan jó sült hús illata van, akkor elég. És hogy egy kicsit már érzed, hogy meleg, kicsit tedd meg, hogy így elhúzod, és próbáld így közelíteni. És fogsz érezni egy ponton egy ellenállást, mint ahogy finoman úgy, mint ahogy te kicsit jobban kell nyomni. Jó, ez mind a te delejed, a te energiás szinted, ahogy nőtt, mint egy labda ott lenne, így lehet labdázni, ezt érdemes gyakorolni, vagy akár úgy, hogy az ujjakat is érinteni, ujjak közt is ezeket érzékelni, ez mind az extrasens képességekre készít fel. Jó? Ezek ilyen egyszerű játékok. Na ez a étertest. Az a feladata az étertestnek, hogy védjen. Ez az egyik legfontosabb feladata. Véd a negatív gondolatok, a negatív beszéd ellen. Erre délután megígérem, ebéd után fogunk mutatni valamit. Jó, hogy állításomat igazoljam. De szóljatok, hogy el ne felejtsem. Akármilyen furcsa, de védene a földsugárzások ellen is, és nagyon sok az űrből érkező sugárzás ellen is. Tehát egy egészséges étertest,
az ezt a védelmet is ellátja. Például, ha találkozol valakivel, aki negatívabb, energiahiányos, akkor nem engedi, hogy leszívjon téged például. De ez csak akkor működik, ha te is jól vagy. Tehát az étertested neked is masszív, föl van töltődve, erős. Jó? És ezért fontos mindig, hogy boldogok legyünk. Na, még nem törlök. Megyek tovább, jó? Tehát ennyit a fizikai testről. Következő tudatszintünk a lélek. És itt is majd 3 tudatszintről fogunk beszélni. A léleknél megjegyzem, hogy a tudomány pszichének hívja, a spirituális, meg ezoterikus körök pedig asztrálisnak. Jó? Tehát ezek is tudatszintek. Az asztrális tartalmazza az összes akaratot, indulatot, érzelmet és az összes vágyat. És az is egy ilyen besűrűsödött, az aura második rétege, egy ilyen besűrűsödött energiaréteg, tehát az anyaghoz tartozik szigorúan, még ha a többség nem is látja, de ha elkezded gyakorolni így a szemek közé nézést, és egyre több embernek nézel majd a szemek közé, és figyeled meg az aurát, el fogsz odáig fejlődni, mert nem csak egy világos háttér mögött fogod látni az aurát, hanem bármilyen környezet mögött, vagy bármilyen helyzetbe, akkor már, amikor ide eljutsz, a színeket is fogod látni. Jó? Tehát gyakorlat teszi a mestert, azt kell tudni, hogy az eleink az aurát tisztán látták a színekkel együtt. Ezért van a nyelvünkben is ennyi utalás a színekre. Az agy gyerekkorban úgy működik, hogy az aurát látja, és az a természetes. Egyik titka az, hogy nem a fókuszált, hanem az úgynevezett periférikus látást használjuk. Ezért, amikor például egy kicsit ellazítod a szemedet, és csak úgy bungee-tasz vele, vagy hogy mondjam, bambulsz a világba, akkor kirajzolódik. A gyerekek például figyeld meg, hogy nagyon sokszor nem a szemedbe néznek, míg picik, hanem inkább ugye a fejed fölé néznek, olyankor mindig az aurádat figyelik. Ráadásul ott azon a szinten nem csak a színeket látják, meg az első réteg mozgását, de ott még a akasázást is lehet látni, tehát akár teljes mozit le lehet futtatni, erre is néha szokott lenni tanfolyamunk. Na most minden ember így születik. Te is így születtél. És akkoriban viszont nem tanították meg neked, hogy ez jó dolog, és meg kéne tartani. Nem foglalkoztak ezzel a dologgal, mire iskolába mész, meg el is felejted. Vagy azt mondják egyenesen, hogy hülyeség, nincs is ott semmi a szekrénybe, mert ugye a gyerek, amikor megszületik, nem csak, hogy ezt a auralátást, de a szellemvilágot is látja, és nagyon sok extrasens képességet, meg suprasens képességet használnak. Ezeket kinevelik belőlünk, sajnos. És mivel kinevelték belőlünk, az agyad megtanult, hogy ezzel nem kell foglalkozni. És most, amikor elkezdesz mondjuk majd aurát gyakorolni, vagy auralátást gyakorolni, az történik, hogy az agyadnak újra tudomásul kell vennie, hogy ezt az infót föl kell használni. Ez azért van, mert szükségünk van rá. Jó? Tehát ezért érdemes gyakorolni, csak a gyakorlattal tudjuk ezeket az agyi mechanizmusokat visszakapcsolni. Jó? Na most a pszichét, lelket, ezt elmondtam, a lélek tudománya, tehát az érzelmek tudományaként indult a pszichológia, amely aztán főleg Európában a parapszichológiától szétvált. Tehát a pszichológia egy 200 éves tudomány, amikor elindult az 1800-as években, akkor a pszichológia még a parapszichológiával karöltve működött. Tehát ezek, amikről most beszélünk, az mind téma volt, nem csak a lélek. Azonban a parapszichológia foglalkozott ugye az előző életekkel, foglalkozott azzal, hogy egy szellemi lény vagy, és a szellemi lényként, ha tetszik, hanem nem is az egót számít, meg nem a tested, lelked, elméd, mert nem az vagy. Ez hogy mondjam, a katolikus környezetben, egy vallásos, erősen vallásos világban ez kimondhatatlan volt, és akkor itt Európában pszichológia az menesztette az extrapszichológiai, illetve a parapszichológiai tanókat, és maradt csak a lélekkel foglalkozó tudomány. Viszont ha megnézzük a pszichológiai új irányzatait, például transzpersonális pszichológia, nem tudom, hallottatok-e róla, transzlégzés, ilyesmi, jó? Tehát az is ugye arra szolgál, hogy a szellemmel azonosulj, ezek a módszerek, kikapcsolva az agyad képességét arra, hogy agyaljál. Tehát ma úgy azért azt látjuk, hogy a pszichológia itt Európában is egyre inkább visszamozdul az eredeti irányba, mert maga a lélek, ma már tudjuk biokémiailag is,
hogy egyszerű biológiai funkció. Ezt még egyszer mondom. Igen, minden nemes, lelki, szerelmes élményed csak egyszerű biológiai funkció volt. Másnap a fajancba végzi. Vagy épp kiizzadod. Nem tudom, érted, amit mondok. Tehát a lélekre hallgatni az olyan, mintha egy következményre reagálsz. De nem a következménnyel, hanem mindig az okokkal kéne foglalkozni, mindjárt odáig is eljutunk. A lélek 3 tudatszintje a következő. Először is a vágyak. Ebből 2 szint van. Az egyiket úgy hívjuk, hogy rövid távú. Rövid távú vágyak, ez általában mindig a külvilág hatására jön létre. Túl sokat nézed a reklámot. Érted? Nem akarod te túl sokat nézni, de a filmek tartanak 1,5 órát, és tartalmaznak még azon belül, mit tudom én, hát átlag 3-4 óra reklámot, és nézed azt a sok reklámot, és egy idő után hát rájössz, hogy te vágysz arra. Jó, mert ugye amit beleprogramoznak az agyadba, az vágyad lesz. Ezeket egyébként hívjuk karmikus vágyaknak. Karmikus vágyak. Ha a kereszténység szavaival szeretnék élni, akkor azt mondom, hogy bűnös vágyak. Mert a bűn az nem más, mint a karma. Indiai karma szó. Mit jelent a bűn? Először is nem ad okot arra, hogy ítélkezzél. Jó? Tehát nem jó vagy rossz kérdés, ezt értsétek meg, mert vannak pozitív karmák is, meg vannak negatív karmák is. Van pozitív és negatív bűn ilyen értelemben. A bűn egyszerűen csak egy semleges kifejezés, aminek a katolikus vallás, vagy egyáltalán a kereszténység adott negatív asszociációt. A karma azt jelenti, hogy valamilyen tudatlan tett. Tehát valami, amit csinálok. Magyarul ilyenkor nem azt mondom, hogy teszek, nem a tenni szót használjuk rá, hanem a csinálom. Figyeld meg, mi a tett és mi a csinál szó töve. Amikor teszek, akkor tudom, mit csinálok. Amikor csinálok valamit, akkor csak csintalan vagyok, csínelek. Valami történik, jó? És akkor lehet tenni, csinálni, cselekedni, na az még jobb. Amikor cselekedek, mit csinálok? Cselt vetek. Oké? Ott direkt valakit még be is csapok. Megtévesztek. Tehát ott már jelző, hogy tudatosan vagyok, azt hívjuk gonosznak. Mert az nem bűn, hanem gonoszság. Nem tudom, hogy érted-e? Különbséget. Ami a lényeg, a karma, magyarul bűn. Vagyis tudatlan cselekedet. Tudatlan csinálás. Mondjuk így, hogy tudatlan. És amit tudatlan, az előbb-utóbb a következményeivel vissza kell, hogy jelezzen. Ezért mondjuk karmikusnak. Tehát amikor valamit tudatlanul elkövetek, utána szembesülnöm kell a következményével. Az a bűnhődés. Jó, ez a bűn és bűnhődés karma és a vikarma. Indiában a bűnhődést vikarma szóval illetik. És ami a lényeg, hogy ha olyan valamit teszek, amitvel nem vagyok tisztában, hogy mi a következmény, nem vagyok rá tudatos, csak így szoktam meg, mindenki így csinálja, elborult épp az agyam, vagy éppen jó, nem voltam szomjas mondjuk, és valamit tettem, és utána visszaköszön másnap, amikor fölébredek, az a bűnhődés, a vikarma. Ráadásul nem csak az egyén szintjén működik a karma és a vikarma törvénye, a bűn és a bűnhődés, az akció és a reakció, az okozat törvénye, nem csak egyénként működik, de társadalmi szinten, mint nép is, mint nemzet is, mint ország is, és az egész emberiség szintjén is ez így működik. Jó? És olyannyira működik az emberiség szintjén, hogy ha megnézed, 100 éves ciklusai vannak. Tehát 100 évente mindig vannak nagy háborúk, mindig van gazdasági válság, mindig van nagy szenvedés, és utána megint van egy 50, 60, 70, 80 év happység, aztán megint jön egy háborús időszak, és ez, ha végignézed a történelmet, fölütöd, látod, hogy ez így működik. Jó? És ezek az időszakok mindig a vikarma időszakai. Jó? A bűnhődés időszakai. Miért? Mert a politika
vagy épp a politikába beszóló gazdasági erők is tudatlanul teszik, amit tesznek. Nem tudom, érted-e? Jó, és mivel tudatlanok, nem lehet őket megítélni. Nincs jogunk ítélni. Mert aki rosszat csinál idézőjelbe, aki rosszat csinál, az azért csinálja, mert tudatlan. Értitek ezt? És mivel mi választottuk meg, mert demokrácia van elméletileg, tehát még jóvá is hagyatják a társadalommal, hogy igen, mi fogunk vezetni 4 évig, még neked sincsen okod hibáztatni, mert a többség dönt, a többségnek az kell, ami kell, és aztán jönnek a bűnhődések, a vikarmák. Jó, tehát, hogy jön a következmény, ha nem tudatos a vezetés. Erre például a szent iratokban van egy ilyen mondat, ez is mindegyikben megtalálható. A védikus iratoktól kezdve, azért hivatkozok a védikusra, mert a legrégebbi írásbeliség, és 25 000 év történelmét dolgozza föl. Ez a védikus iratok, amik jól elérhetőek. Itt 12.500 meg 13.000 éves írásbeliségről van szó, ami fönnmaradt. A következő ilyen, ami 6000 évesek, például a sumér, asszír, babiloni iratok, azok 6000 évesek, ugyanezekkel a kérdésekkel azok is foglalkoznak. Aztán az egyiptomi iratok, az egyiptomi is ilyen 20 000 évet ölelnek föl, de ezek egy kicsit fiatalabb iratok, és mindig ugyanezeket a témákat fölölelik, akármilyen furcsa. Minden irat megfogalmazza azt, hogy ha nincs látás a vezetésben, tehát a vezetők nem látnak, nem tudatosak, akkor elvész a nép. Ez a gondolat mindig visszaköszön. Jó? Tehát ha vezetők nem tudatosak, akkor elvész a nép. Elveszik. Az, hogy van nagy vész. Nézd meg a civilizációkat. Tehát megfogalmazták ezek a civilizációk is ezt a gondolatot, hogy nem tudatos emberre bízza a társadalom a vezetést, az a nem tudatos közösség mindig vesztébe viszi a népeket. Erről szól az emberi történelem. Jó? Erről szól az emberi történelem. És most, amikor a globalizmus van, ez most nehezebb kérdésé válik, mert azok a kis törzsek, népek, amik eddig jól el voltak a maguk tudatosságában és tudatosabban működtek, mint a nagyvilág, azokat is fölemészti és elpusztítja a globalizáció. Jó, ez csak egy gondolat, gondoljátok végig. És mindegyik mögött ott van ez a spiritualitás, tehát tudjuk, hogy ha tudatos lenne egy nép, akkor nem választana tudatlan vezetőket. Nem is engedne politika közé. Nem tudom, értitek-e? Jó? Nem sokat szoktam politizálni, de azért ezt el kellett mondanom. Vannak ugyanakkor a hosszú távú vágyak. Hosszú távú, úgy is szoktam hívni, hogy visszatérő. Tehát az életünk során újra meg újra találkozok vágyakkal. Ezeket egyébként dharmikus vágyaknak hívjuk. A dharmikus magyarul, ideírom akkor itt is, hogy ez ugye ez a bűn, vagy bűnös. A dharmikus magyarul a sorsszerű. Ismerős így ez a szó? Sorsszerű. A sorsszerű, a sors szó, az tulajdonképpen a dharma szó, amit Indiában így hívnak. És a dharmából, meg a karmából is egyébként Indiában, meg magyarul is megfogalmazunk társadalmi szintű és egyéni szintűt. Vagy a karmákban tudni, megfogalmazzuk a társadalmi karmát, illetve magának az emberiségnek a karmáját, ami a tudatlanság egyébként. Addig a dharmából megfogalmazunk ugyanúgy nemzeti, vagy egy-egy népnek, vagy törzsnek, vagy társadalmi csoportnak a dharmáját, sorsát, és megfogalmazzuk az egyén sorsát is. Jó? Az egyén sorsa, amit a szellem élet célként meghatároz. A helyes út. Ami nem a többiekhez igazodó helyes út, hanem az én saját szellemem szerinti helyes út. Erről majd még lesz szó. És van olyan, hogy szvámi karma, meg szvámi dharma,
és karma és dharma. Jó? Tehát szimplán a karma, az a nagy karma, az a te egyéni karmáid, a te egyéni bűneid úgy alakulnak, ahogy a neveltetésed és a társadalom, amiben élsz, viselkedik. Jó? Tehát például nem ítélheted el a gyilkost, mert a gyilkos egy olyan társadalomban keletkezik csak, jön létre, amely társadalom tele van elfojtással és indulatokkal. Amely társadalomban jelen van a gonoszság, mint ilyen. Ha egy társadalomban ez nincs jelen, akkor nem lesznek ott gyilkosok. Nem tudom, érted-e? Jó? Ez a karma. A szvámi karma meg az egyéni sorsod, illetve az egyéni bűnjeid, amit te fogalmazol meg, mint cselekvések. Jó? Ugyanígy a dharmában van a dharma szó, az azt jelenti, hogy az egész mindenség, az univerzumnak van egy sorsa, azon belül az emberiségnek, a társadalmaknak és neked. És ami a te egyéni sorsod, azt úgy hívják keleten, hogy szvámi dharma. Svami, W-vel, szvámi dharma, ami az egyéni sors. De megint itt az van, hogy a te sorsod, aki ide születtél Magyarországra, az be fogja építeni a nemzet sorsát is. Nem tudom, érted-e? Tehát nem csak az egyéni küldetésed miatt születtél ide, hanem a társadalom, a magyar sors miatt is, a magyar dharma, a magyar küldetés miatt is. Nem tudom, hogy megértitek ilyen. Hogy az egyéni sors, az egyéni dharma, az egyéni életcél, amire leszülettél, az alkalmazkodik és beilleszkedik a nemzetébe, a nemzet küldetése beilleszkedik Európa küldetésébe, Európa küldetése meg az emberiség küldetésébe, és tovább megyek, az emberiség küldetése a kvadráns küldetésébe, az meg a galaxisunk küldetésébe, a galaxis küldetése meg az univerzum küldetésébe. Érthető így? Tehát azt kéne elfogadni, hogy a dharma, amit te egyéni sorsként fogalmazol meg, az mindig az nagy dharma, a szvámi dharma része. Attól nem elkülönhető. És amikor elkövetsz egy karmát, ami szvámi karmának tűnik, a te hibád az életedben, neked kell bűnhődni érte, igazából az a társadalom karmája is egyben. Nem tudom, hogy értitek-e. A magyar társadalomban elkövetett bűnök az európai bűnök következménye is, mert Európai Unióban vagyunk. Az meg gyarmata az USA-nak, akkor az USA-nak is a karmája. Nem tudom, hogy értitek-e, és menjünk tovább. Érthető így, hogy áll föl a világ? Jó? Tehát nem lehet azt soha megítélni, hogy kinek milyen az élete. Nincs jogunk hozzá, mert mi is részei vagyunk annak, hogy neki olyan az élete, amilyen. Ezért soha ne ítélkezz. Jó? A következő tudatszint az az akarat. Egy kicsit ezt így tisztázni kell, mert az akarat sokaknak az elméhez akar tartozni, de a helyzet az, hogy ez lélektani folyamat. Mi a definíciója tudnélik az akaratnak? Bevállalt vágy. Tehát amikor van egy vágyad, és azt bevállalod, és azt mondod, hogy én akkor most így fogom, azt hívjuk akaratnak. Jó? Akkor azt kommunikálod és csinálod is, teszed úgy, ahogy elképzeled. A rövid távú vágyak, karmikus vagy bűnös, tudatlan vágyak, azok nagyon hamar leleplezhetők, és tulajdonképpen nincs is szükséged rá, hogy megéld. Nagyon egyszerű, mert amikor az ember lecsendesedik, kikapcsolja az elmét, egy jó meditatív téta állapotban van, és azt mondom, na, mi is volt a vágyam, mire is vágytam. És abban a csendben nem lesz ott többet az a vágy. Értitek? Tehát ennyi. És amikor ezt így egy ilyen tudatlan valamit meg akarsz fogalmazni a belső csendedben, téta állapotban, az ott úgy el fog tűnni, ahogy illik. És egyszer föl is oldottad. Jó, és ez az a nirvána, nem tudom, ismerőse állapota. Azt jelent ez a kifejezés, hogy nem függsz a külvilág hatásától. Mert a csendedben minden olyan információ, minden olyan rezgés, minden olyan dolog, vágy, amit a külvilág, az anyagi világ, a környezetet tudatlanul beléd ültetett, az föloldódik. Jó? Viszont a belső csendedben maradnak a hosszú távú, visszatérő dharmikus vágyak, amelyek általában olyan dolgok, mint hogy a természet közelébe szeretnék költözni, nem akarok annyit dolgozni, valami jobb munkahelyet akarok, vagy ilyennel, vagy olyan dolgokkal akarok foglalkozni, és így tovább. Tehát azok a dolgok,
elkísérnek a csendedben, a meditációban, amelyek a helyedre tennének, amelyek sorsszerűek, amelyek részei az egyéni sorsnak, vagy éppen a nemzeti sorsunknak. Kérdésem, ki az itt, aki úgy gondolja, hogy van küldetése? Tudod-e, hogy az a küldetés, ami itt megfogalmazódik, az nemzeti küldetés is egyben? Értitek? Akkor már tudod, hogy mi az ország küldetése, jó? És amikor lecsendesedsz, ez ott lesz, ez megmarad. Jó? De amilyen karmikus, meg ilyen rövid távú dolog, az elillan a csendbe. Jó? Na most, amikor ezeket bevállaljuk, akkor beszélünk akaratról. És az akarat egy fontos dolog, mert a hosszú távú vágyakat be kell vállalnunk. És amikor a hosszú távú vágyakat bevállaljuk, a dharmikus vágyainkat, akkor fog elindulni az energetika hozzá. Addig az életünk nem tud áramolni, amíg ezeket a titkos vágyainkat, ezeket az igazi, szeretetteljes, sokszor nagyon helyén való vágyainkat nem vállaljuk be, nem kommunikáljuk, és nem ez szerint cselekszünk, és értékeljük magunkat is. Jó? Tehát az akarat egy nagyon fontos pont lesz. És a következő, a szünet előtt még azt elmondom, a következő szint az érzelmek, és az indulatok szintje. Mi a különbség a kettő közt? Hát például az érzelmeket szokták pozitívan, a indulatokat negatívan is értelmezni, de a lényeg az, hogy ezek önkéntelenül jövő, nem tudatosan kezelt részlege a léleknek. Annyi, hogy amikor jön egy érzelem, azt általában azzal tudunk mit kezdeni, azt pozitívnak értékeljük, így van? Szóval amikor nem tudok neki parancsolni, akkor meg indulatnak hívjuk. Jó? De ide tartoznak egyébként a félelmek is, de az, amikor a félelemről beszélünk, azt nagyon sokszor már inkább a reaktív elmébe helyezzük, az majd a következő szünet után folytatom. Ami a lényeg, az érzelmek és az indulatok jönnek, ha akarom, ha nem. Az érzelmek azok jók, azokat bemerjük vállalni, jó esetben. Habár jellemző módon az emberek már nagyon kiskortól az érzelmeket is elfojtják. Gondold végig, hogy egész pici korba, amikor fejlődik a pici baba, még először az első egy évben azzal foglalkozik, hogy fölfogja, hogy neki van egy teste. Hangicsál, fogdossa magát, nézegeti magát, biztos tudod, látod, amikor rugdos meg, elkezd mászni, menni, és amikor a testére tudatos, az akkor következik be, amikor szobatiszta lesz a gyermek. Általában 1-1,5 évesen, néha 2 évesen, néha még később. De amikor szobatiszta lesz a gyerek, akkor már tudni fogja, és ki is fogja fejezni, hogy mire vágyik. Fejlődés következő lépcsője. Ki fogja fejezni, hogy most nem is teát kér, nem is vizet, hanem mondjuk tejcit akar. Jó? És itt következik be az a pont, amikor mert idáig engedik a gyereket. Sőt, sürgetik, legyen mielőbb szobatiszta. Itt viszont már elfolytják a gyereket. Mert amikor kijönnek a vágyak, mi az, hogy te tejcit akarsz, vagy nem akarod a teát, itt a cumis üveg, így áll, kész, pont, bele van folytva. Vagy így jelzi a gyerek, hogy föl akar. Vágyik arra, hogy fölvedd, és nem veszik föl például. Jó? Tehát nagyon hamar elfolytjuk a gyerekeknek a vágyait, és utána jön a akarom korszak, ismerős? Minden gyerek, ha otthon nem is használod a szót, akkor is tudja, hogy akarom. Honnan tanulják? Ez még rejtély. És ha te azt mondod, hogy nem, akkor meg hisztizik. Ismerős ez a hiszti korszak? Ki az, akinek volt már gyereke? Vagy van már? Jó. Ki az, aki volt gyerek? Akkor így kérdezem. Ha nincs még gyereked, akkor onnan emlékezhetsz rá. Tehát ott ilyenkor az akarat kifejezését tanulja a gyerek. És ott megint azzal kezdjük kapásból, hogy nem mondunk ilyet, hogy akarom, azt mondjuk, hogy szeretném. Elgondolkodtál azon, hogy a szeretném csak feltételes, és engedélyet kérek gyakorlatilag, hogy szeressem-e. De akkor is csak szerethetem, nem akarhatom. Jó? Ez egyébként jön a germán kultúrából, de ugyanígy van egyébként a olasz, vagy épp a spanyol kultúrában is, francia kultúrában is. Tehát a kommunikációban erősen elfolytjuk az akaratot, és ezért megtört emberek vannak a társadalomban, és ha nem lenne a gyereknek nem lenne ez a kultúra, így mondanám, akkor a társadalmat nem tudnák vezetni és megvezetni. Mert ha olyan emberek élnének, akik tudnak akarni, azok tudnának teremteni is.
elmondanám. Tehát gyerekkorban nagyjából ilyen 3-4 éves kor el vagyunk vágva. És itt vannak az érzelmek, meg az indulatok. A gyerek, mikor elér oda 4-5 évesen, oda jön és azt mondja, jaj, de szeretlek, és megölelget. Ki az, akinek csinált ilyet a gyereke? Nagyon helyes, akkor jó, neveted. És mi történik? Jaj, nem most, mert főzök, nem látod? Menjél játszani. És már is el vannak folytva az érzelmei, vagy indulatai, utállak. Ilyet nem mondunk. Érted? És akkor még az indulatokat is megtanulja elfolytani. Tehát 4-5 éves korra ezen a szinten el vagyunk folytva. Egyednek, hogy elmenjél vécére. Legyél szobatiszta. De ilyen kultúrában élünk. Ez sajnos nem vicces. A lélek szintjén el vagyunk nyomva. És ez elég ahhoz, hogy ne legyél soha boldog. Mert ha vágyakat, főleg a hosszú távú vágyakat elfojtod, akkor még meg is betegedsz. És ez van a betegségek mögött, az elfojtott vágyak. Itt zárom ezt az etapot, jó? Tartunk egy 4 óra szünetet, és a szünet után folytatjuk a táblázat további részeivel, jó?